Ha reggeli kávé a személyiséged része, mi történne, ha 2 hétre leállnál vele? Fájna a fejed? Javulna alvásod minősége? Esetleg több energiád lenne, vagy épp ellenkezőleg teljes káosszá válna az életed? Ebben a videóban napról napra végigmegyünk azon, mi fog történni a testeddel, ha abba hagyod a kávé fogyasztását 14 napig. Állításainkat pedig igyekszünk tudományos bizonyítékokkal és statisztikákkal alátámasztani. Készülj, mert nagyon sok meglepő dolgot fogsz hallani. Az első és második nap a megvonás vihara lesz. Az utolsó csésszel kávé elfogyasztása után 24 órával beindul a megvonás első tünete. Fejfájást, fáradtságot, ingerlékenységet tapasztalhatsz. Ismerős érzések? Az emberek körülbelül 50%-ánál jelentkeznek a felsorolt tünetek, és általában 20 óra elteltével már tetőzhetnek. Minden 8. embernél annyira erősek lehetnek ezek a tünetek, hogy akár a mindennapi működésüket is megzavarhatja. Hogy miért? Mert a koffein összehúzza az agyi ereket. Ha megszűnik, a véráramlás hirtelen megnövekedhet, ettől pedig lüktető fejfájást tapasztalhatsz. Jó hír, hogy ezek a kellemetlen tünetek általában 7 napon belül elmúlnak. A 3.-4. napon arra leszel figyelmes, hogy az alvásaid javulnak. Néhány kávémentes éjszaka után garantáltan jobban fogsz aludni. A koffein még 6 órával lefekvés előtt is csökkenti az alvásidőnket és az alvásaink hatékonyságát. Kutatások szerint kávé nélkül akár 45 perccel többet aludhatunk, és az elalvásaink is sokkal könnyebbé válnak. Pontosan ezért a 3. és 4. nap környékén rengetegen érzik, hogy sokkal mélyebb és nyugodtabb alvásban van részük. Az 5. és 6. napon a vérnyomás és a szorongás enyhülhet. Minden csésze kávé után körülbelül 3 órára megemelkedik a testünk vérnyomása. Az 5. és 6. nap körül ezek a kiugrások megszűnnek, főleg azoknál, akik érzékenyek a koffeinre. És mi a helyzet a szorongással? Egy 2024-es összefoglaló igazolta, hogy a koffein fokozza a szorongást, különösen napi 400 mg mennyiség felett. Amint kiürül a szervezetedből, úgy sokkal nyugodtabbnak, kiegyensúlyozottabbnak érezheted magad. A 7. napra a tested egy úgynevezett anyagcsere átálláson esik át. A koffein rövid távon rontja az inzulin érzékenységet, vagyis a szervezetnek több inzulin kell ugyanannyi szénhidrát kezeléséhez. Ha kihagyod, a vércukorszinted stabilabban fog alakulni, főleg ha a kávét étkezéshez ittad korábban. Hosszú távon a kávéfogyasztók gyakran kisebb cukorbetegség kockázattal élnek, de rövid távon a tested jobban boldogul koffein nélkül. A 8. napra emésztési változásokra lehetsz figyelmes. A kávé, teljesen mindegy, hogy koffeines vagy koffeinmentes, serkenti a bélmozgásainkat. Körülbelül minden 3. ember érzi a reggeli sürgetést. Ha leállsz, kevesebb lesz hirtelen az inger, vagy akár székrekedés is előfordulhat pár napig, amíg a tested új rutint alakít ki az emésztőrendszeredben. A 9. és a 11. nap között érdekes dolgokra derülhet fény a testeddel kapcsolatban. Például itt az első. Egy mitosz, amit ideje eloszlatnunk. A kávé nem szárít ki minket. A rendszeres fogyasztóknál ugyanúgy hidratál, mint a víz. De van egy trükk. Ha étkezés közben iszod, a kávé 40%-kal csökkenti a vas felszívódását. Ha kávémentesen élsz vagy külön időzíted, javulhat a vasellátottságot. Ezekből kifolyólag pedig a 9. és 11. nap körül azt tapasztalhatod, hogy az energiaszinted sokkal kiegyensúlyozottabb. Nincsenek hirtelen pörgések, illetve utána zuhanások, csak stabil fókusz. A 12. és 14. nap között arra lehetsz figyelmes, hogy javul a fizikai teljesítményed, illetve fokozódik az agyi működésed. A koffein átlagosan 2-3%-kal javítja a sportteljesítményt. Ha elhagyod, az első napokban nehezebb lehet az edzés, de 2 hét után a legtöbben visszajutnak a normál szintre. Mentális aspektusban is érdekes dolgokat fogsz tapasztalni. A koffein inkább a megvonás tüneteit fordítja vissza, nem pedig természetfeletti pluszt ad. Röviden 2 hét után a koncentrációd és a hangulatod is kiegyensúlyozottabbá válik, köszönhetően annak, hogy nem fogyasztasz kávét. Összefoglalva tehát mi is történik a testeddel, ha 2 hétig felhagysz a kávé fogyasztásával. Többek között fejfájást, ingerlékenységet és egyéb tüneteket tapasztalhatsz, azonban ha átesel ezen a perióduson, utána rengeteg plusz változás fog bekövetkezni. Többek között javulni fog az alvásod, a vérnyomás kiugrások megszűnnek, csökken a szorongásod, illetve jobb inzulinérzékenységed lesz. Emellett még az emésztésed is átrendeződik pozitív irányba,
és a sportteljesítményeid normalizálódhatnak. Röviden, 14 nap után a tested visszaáll egy stabilabb állapotba. Jobban fogsz aludni, kiegyensúlyozottabb energiaszinted lesz, és még az anyagcseréd is egészségesebbé válik. Végül pedig talán a legfontosabb kérdés, ami már téged is az elejétől foglalkoztat, vajon hogyan tudsz megszabadulni a kávé fogságából? A legjobb tanácsunk az, hogy ne hirtelen hagyd abba teljesen a fogyasztását, inkább fokozatosan csökkentsd a koffein beviteled. Figyelj oda a hidratációra, menj ki reggel a napra, mozogj egy 10 percet, ha fáradt vagy. Ha visszatérsz a kávéhoz, étkezés előtt vagy után 1-2 órával idd, hogy ne gátolja a vas felszívódását. Szóval, 14 nap kávé nélkül nem tesz szuperhőssé, de segít visszaállítani tested egyensúlyát. Téged melyik változás lepett meg a legjobban? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tanulságosnak és érdekesnek tartottad videónkat, akkor ne felejts el minket lájkolni, feliratkozni csatornánkra, illetve megoszthatod videónkat barátaid között is. Ha pedig szeretnéd támogatni munkánkat, úgy megteheted a csatornatagságunk segítségével. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!